Majd ha megfogtad, gyere kapirgálni. Kukori, hát van ennél nagyobb élvezetes, mint itt a finom porhanyos földörsöny, a rommon itt alatt bent kapirgálni, mondd. Ide nézd! Látod, hogy érdemes kapirgálni. Engem szokvatlan. Szervusz, szomszéd! Szervre szápom! Ezt a darabút itt. Aztán mondta, végigtünk ezzel az ágyra. Mire, miért nem figyelsz? Hogy ennek a hápoginak micsoda remek dolgai vannak? Hát, azért kacs, hogy a kacsaúsztatóban pancsoljon. Kapirgálni, folyton csak kapirgálni! Úgy unom...